haladjunk tovább lefelé. A nadrágból már egy jó bevált modellt választottam erre a szezonra is. Ez a Bomb verzió, amit konkrétan rajtam láttok, és gyakorlatilag hibátlan. Ezt azt hiszem pont egy éve használom. Nem tud tönkre menni, nem tudom mikor készült, de tényleg olyan, mintha új lenne. Úgyhogy ami bevált, azon nem változtatunk. Marad e-mailre is ez. Amit szeretek benne, nagyon jól kezelhető zsebei vannak, nagyon jó helyen vannak, telefon nem mocorog ki belőle, nem esik ki belőle, akkor sem nyitva van, nem csúszik olyan helyre, ahol zavarna. Nagyon tetszik ez a racsnis, fogasléces derékszűkítő csat, ami csat és derékszűkítő egyben. Mindig pont optimális méretre tudom állítani, attól függően, hogy mennyit kajáltam, mekkora a pocak. Úgyhogy szeretem. Nincs szipzár, tépőzáros a slic rész is, valami kényelmes benne tekerni, nagyon szellős, nem tudom, hogy értek el, mert nincs rajta se perforáció, se szellőző nyílás, de valahogy az anyagában annyira szellőzik, hogy soha nem izzadtam még bele. Szóval nagyon bátran tudom ajánlani bárkinek, szerintem jól néz ki, és kényelmes, és azt hiszem egyébként ez még egy olcsóbb modell is, ráadásul mind más márkák, mind a North Face kínálatán belül, úgyhogy nézzétek meg, mert nagyon jó választás szerintem. Alá pedig jellemzően eddig a sport verzióját használtam a betétes nadrágjuknak, amit kimondottan ilyen bagi sortokhoz gyártottak, ha akarod bele is lehet patentolni, én nem nagyon szoktam. Ez egy, hát most inkább nem mutatom meg, de egy hálós szövésű anyaggal rendelkezik, tehát nagyon jól szellőzik, nagyon kényelmes, jól illeszkedik, a betétje inkább a vékonyabbak közé sorolható, de tök kényelmes, nem mozdul el, nagyon-nagyon bevált, szintén egy éve, nem, másfél éve használom, olyan, mint ha új lenne, úgyhogy idén is marad ez főleg, de hozzáteszem, hogy most egy Pro verziót is szereztem, ami abba különbözik, hogy az inkább olyan anyagú már, mint egy lightosabb, vékonyabb bringás nadrág, igazából szerintem külön is tudod használni, tehát ahogy kinéz, ahogy az egész anyag textúrája megjelenik, föl lehet venni szerintem sima tekeréshez külön azt is, bár még nem próbáltam, de nem látok különbséget egy erre hivatott rendes bringás nadrág és a halálnadrág között. De a nagyobb különbség inkább abban van, hogy annak a betéte egy profibb, vastagabb vagy keményebben, sűrűbben töltött betét, ezért hosszabb távú bringásokhoz azt gondolom, hogy az lesz a jobb. Viszont a sportverzió meg egy kicsit szellősebb, könnyedebb, talán egyszerűbb, könnyebb napokra, gravitis napokra az a szerencsésebb, ha meg igazi nagyot teker az ember, akkor a Pro verziót ajánlanám. Haladjunk még lejjebb, zokniból már a számomra szintén ismert Extreme Air Mid-re esett ismét a választásom, illetve ebből használtam a hosszabb verziót is korábban. Igazából nem tudom, mit lehet róla elmondani, egy ultra vékony, igazi sportzokni, soha nem mozdul el, nem csúszik le, nem feszít, nem szorítja el a lábam. Azt gondolom, hozza azokat az egyszerű kritériumokat, amire szüksége van egy zokninak. Közepesen mondanám tartósnak, ugye mivel nagyon vékony anyag, azért így sérülékenyebb, de alapvetően semmi extrém probléma vagy ilyesmi nincsen vele. Nekem bevált, marad. De nézzünk egy izgalmasabb témát, a cipőt. Ez pedig a North Wave-nek az Overland Plus modellje, ami egy viszonylag pozitív értelemben értve minimalista enduro cipő. Tényleg nagyon letisztult dizájn. A cipő egyaránt használható patentpedállal és platformpedállal is. A talpa ugyanis ami egy Vibram anyagú talp, egy nagyon apró, inkább csak ilyen bevágásokkal tarkított talpszerkezet, tehát platformpedálokon is nagyon jól megtapad, de patentpedállal is használható, bár én ebben az esetben is javaslom, hogy olyan patentpedált választunk, aminek van kerete, ugyanis azon fog igazán stabilan felfeküdni. Mivel jó sűrű, vastag gumimintázata van, így szinte 100%, hogy soha nem fog elkopni, annyit nem tudod tologatni, hogy ez elkopjon egyszerűen. Saras körülmények közt biztos, hogy nem ez fog legjobban kapaszkodni, mert hogy látod, a mintázata elég minimál, ugyanakkor ennek megvan az a nagy előnye, hogyha letrappolsz, akkor nem szakítja szét a bokaszalagodat, nem tapad le, és el tud csúszni, megvéd a sérüléstől. Ez egy fontos kritérium. Mint ahogy számomra az is, hogy ezek a cipők, amiket így általában választok, egy kicsit lehetőleg multifunkcionálisak legyenek. Értem el az alatt azt, hogy egyszerre tudjak benne tekerni, endurózni, sétálni,
már mindent, mert hogy sokszor utazom így a világba, és ez pont egy ilyen modell. A talpában van csillapítási rendszer, tehát hogy nem csak egy kemény talpra, sarokrészre érkezel, hanem van energiaelnyelő közeg benne. Ahogy mondtam, a talpa tökéletesen alkalmas az alsó talp sétálni. A felső szövetrész egy sűrű, viszonylag szélhatlan anyag, de azért van szellőzése. Így átmeneti időben én azt gondolom, hogy ilyen 6-8 fokig azért még használható. Speciál én nem vagyok izzadós típus, tehát engem nem zavar, hogy ez nem egy extrém jól szellőző modell. Akinek ez fontos kritérium, annak persze lehet, hogy ez nem a megfelelő. Nekem ebből soha nem volt problémám. Az orrész az, most azon kívül, hogy emiatt a gumírozás miatt tökéletesen vízálló, tehát véd a növényektől rácsapódó víztől is, ad egy plusz védelmet, merevséget, felcsapódó kövekkel szembe is, plusz tovább merevíti tekerés során a cipőt, ugyanis ugye ebbe az irányba a talp az, ami merevséget ad, viszont amikor nyomod, akkor még a felső rész is tud valamennyit ehhez hozzátenni. Így tényleg egy nagyon merev tekerésre tökéletesen alkalmas modellről van szó, viszont sétálni még mindig ugyanolyan kényelmes benne. A csatrendszere az SLV 3-as North Wave-nál már megszokott tekerős csatrendszer. Ez egyik irányba egy kattintást visszalazítható, másik irányba pedig teljesen kinyit. Szerintem jobban működik, mint a BOA, problémám még soha nem volt vele, úgyhogy imádom. A tépőzáros, igen magasra helyezett tépőzáros felső rész pedig baromi stabilan tartja a lábamat, hogyha intenzív a tekerés. Úgyhogy azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó választás, igazi mindenes cipő, aki ilyesmit keres, annak nagyon-nagyon tudom ajánlani. Hosszú távon fogjuk használni, próbálni, később írott részletes teszt formájába is majd beszámolunk róla, illetve a szezon végén, hogy bírta a kiképzést. És igazából ennyit akartunk most megmutatni nektek. Nem csak a cipőről fogunk majd még később beszámolni, hanem a többi ruha hosszú távú működéséről is fogunk írott formában jelentkezni. Reméljük, hogy tudunk ezzel nektek segíteni egy kicsit. Sziasztok! Várjuk együtt a jó időt!